Na, hello! Sziasztok, srácok! Üdvözlök mindenkit! Jézusom, visszahallottam magam és beszartam, őszintén úgy beszartam, mint az állat. Na! Újra itt vagyunk! Ez a beszéd. Ugye ez már megjelenés napján játszottunk volna, srácok, vele, csak... volt egy kis más programom. Nem voltam itt, igazából. Röviden is tömöröm. Úgyhogy, ja, csak ezért nem játszottunk vele egyből. Azóta meg csak olvasom folyamatosan, hogy milyen csoda, meg hogy mennyire jó. Úgyhogy, ja. Bizakodó vagyok. Még ukrán is van, bazd meg. Hagyjatok már! Oké. Én nem tudom mi van, de hogy nekem a hang az... heavy. Mindegy. Mi a... normál. Minden. Oké, quality, effect, blow, mindenben van nyomva maximumom. Cosmetics. Pre-order. Legyen. Mindent benyomunk. Előrendeléses. Story. Normal. Mi? Oké. Na srácok. Ez gyors töltés volt, azt elmondanám. Back to the beginning. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Tehát akkor most igazából elmondja az első rész, hogy mi történt? Oké. Reméljük jó helyen leszek ott fönt. Ugye egy író voltam. Szarvás. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Okay. Élve meg fognak enni minket, srácok. Ez a sztori, ez egy kőkemény horror sztori lesz. Mi van? Ez ki? Srácok, ez már a game? Ez most komoly? Oké. Ki a faszom ez a csávó? Mármint szó szerint, ki a faszom ez a csávó? Oké. De ez most ki? Mert ez nem az elsőből a karakter. Halló? Itt hallottam valakit, esküszöm, bazd meg.
Oké, nem tudok futni. Bár nem csodálom, mert éppen ugye... Hangokat hallok, baszki! Kemény amúgy a játék, nagyon jól néz ki. Meg jól fut. Ez egy szarvas volt? Kurva! Mi az Isten fasza volt ez? Náldok. Az a baj, hogy ezt már nem tudom kiklippelni most, mindegy. Jó, tehát ijeszget a játék, ez jó, mondjuk erre nem volt szó, hogy ennyire horror lesz, na mindegy. Ez egy ló volt? You can spring to... És most... Gyerekek, ugye ilyenek nem lesznek benne, mert én ettől meg fogok őrülni, bazd meg, meg fogok halni, szívinfarktusba, megdöglök. De ez, aki most itt van, ez a fő karakterünk, nem? Aki így a bevillanásokban van. Segítség! Halló! Az a baj, hogy... Ott egy lámpa. Ja? Mi az Isten? Ez egy szekta. Tehát van az erdőben egy szekta, aki van. Szegény csávó, faszán végig futtattam. Beszaradtak 8-szor, és még igazából csak 10 percet játszunk. És abból is kb. Olyan 5 percet. Ellenvég. 2. Nagyon jó. Hú, hát semmi közelem lesz az egyhez, azt elmondanám, és nagy valószínűséggel ez sokkal, de sokkal. Hú. Ilka Villi. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom.
are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just works. Sokkal tovább fog tartani ez az út, mint gondoltam. Most a gyerekével beszél, ugye? This episode of Night Springs here. Mom, it's so good. Oh. No spoiler. Ne spoilerezd el a sorozatot! Back to the show. You were supposed to wait and watch with me. Gyerekek, ez a játék nagyon durván néz ki. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Elmondanám, hogy gyerekek, megvan az első igazi PS5-re, vagyis hát igazából ugye Next Gen-re szánt játék. Cheering up. Szerintem. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Mennyire egyszerre isznak. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Ez most a mi hullánk lesz? Glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. Tehát akkor most én leszek nagy valószínűséggel a csaj, aki nyomoz az ügy után, ami ugye most történt az előbb, ez a A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Gyerekek, most nem mondjátok már, hogy nem, bassza meg! Jézusom! Hogy néz ki ez a játék? Ami ez a betűbeugrás, ez olyan, mint a Control. Legalábbis nekem. A kurva élet. Pick up a map. I think I hear someone. Valakit hallunk, viszont lesz a... Aha, tehát ez egy... Aha. Tehát... Aha. És ez... Jó. Ugye nem tudjuk, hol van a DPD. Vagy DPA, vagy mi a faszom rendőrség, vagy nyomozó. Erre mi van? Közben hallgatom őket. Igen? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know. Aha, tehát mi vezetjük a nyomozást. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Full agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Igazi kis Well, we reckon hülye, there's some hülye rendőrök. organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence,
Down the hill towards the Ugye látni akarjuk a convenience store. tethelyt, Can't miss a it. hullát. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here, waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. The Mind Place. Mi a My fasz? version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Az agyunkban! Az agyunkban vagyunk per pill a gondolatainkkal, és itt tesszük össze az ügyet. Everything we know about the previous murders. No ne! Worth taking another. Srácok, ez nagyon menő! The caseboard is mental technical that is clues. Ó! Tehát itt tudjuk összetenni a sztorit. Hoppá. Oké. Várjatok. Aha. Ők az áldozatok? Nem mondjátok azt, hogy ő volt amúgy most ez a duci csávó, mert beszarok. Ö. Aha. Tehát lehet, hogy hagy nekünk ilyen jeleket, ez a fekete csíkra gondol. I see you're Okay. hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to... Tehát így tudok... Várjatok. Okay. Aha, tehát a jobb oldalát kell megnyomnom a... Wow. Ez meg ugye a map. Oké. Amúgy milyen menő már ez, gyerekek? Most várjatok, most körbenézek, muszáj körbenéznem. Az ajtón ki tudok menni. Az a poén, hogy amúgy nincs töltési idő. Nagyon durva. Nagyon durván pörög a játék. Szépen néz ki. Tök jó, fut. Le a kalappal előttük. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You crack cases that have the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of... Már rádión beszél. You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. A creepy twig sculpture? Oké. Mondjuk szektáról amúgy én nem akartam, hogy legyen ebben a játékban, azt ugye elmondom. Tehát minden jöhetett, de azért ez a szektás dolog, ez nem. Tudjuk jó, hogy én ezért nem vagyok annyira oda. Hát ezek a...
ezek csak újságcikkek. Aha. Oké. Ezek csak ilyen újságcikkek és pár infóval. De szerintem nem tartozik a nyomozáshoz, bár ki tudja. Már nem volt ott semmi olyan. Gyerünk, fussunk, FBI-sok vagyunk, fut, 1-2. Oké, tüzet nem lehet csinálni, nem tudom mi az. Please don't feed. Ja, ne etessük az állatokat. Oké, és ne hagyjuk ott semmilyen szemetet, kurva jó. Mégis egy hullát hagytak itt, na mindegy. Stairs are out. You okay to jump down? That old. Nekem ez a izé sem tetszett most, ez a repülőgeci hang. Ez Mirror Peak. Jó! Na, vadásszuk le ezeket a kis szemeteket. De miért pont arra? Honnan tudod, hogy pont arra kell menni? Annyi fele lehet itt menni, te? I'll be back in a second. Roger. Ennyi fele lehet menni. De mi? Nyomokat akarok keresni. Ó, ez egy vízesés. Tiszta izé. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. Oh. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Oh. És most ez mi volt a... Tehát a... Weapon Upgrade 2. Oké, de most ez most ez, amit megtaláltunk? Aha, most én már előre mentem. Oké, tehát most ez, amit találtam, ez Weapon Upgrade, hogy mondjam, könyv. Király. Megérte eljönni, de te, ti, tő. Te, tő. Ta. Ez még valami túraútvonal. Nagyon jó. Did you get lost, Anderson? Not a bad place to get Viszont murdered. akkor még elmegyünk fölfele, hát ha ott is van valami, mert I think I saw something. innen jöttünk, ugye? It'll only take a minute. I'll wait here. Tehát akkor körbenézünk, mert basszus, akkor értékek lehetnek itt az erdőbe. Hát azért, az weapon upgrade. Mi történik? Oké. A játék elmondta, mit csinálhatok és mit nem. De összességében amúgy gondolom, majd megyünk arra. Bocsi srácok, hogy most ennyire így... A kurva szádat, bazd meg. Ne ijeszgessél engem, te kis geci. Milyen hang? Mi volt ez a hang? Welcome back, Anderson! Tiszta izé. A Matrixban Anderson. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Kurva, hogy átváltam úgy rádióra.
look around. See you in a bit. Take your time. Annyi idők van, mint a szemét. The Witch's Hut. Nagyon jó. Te beteg vagy, bazd meg, mi a fasz, hogy befutottál így? Hát mi van, hogyha ide bent valami mosómedve van? Most szopattok amúgy, hogy itt semmi nincs? És én meg úgy jöttem be, mint egy izé? Biztos, hogy ide majd kell jönni. Higgyétek el. Á, ez nagyon nagy ez a terület, ez így nem jó. Friday. Ez egy olyan napló valakinek? Oké. Igen, itt valakik túráztak. Rossz helyen van a fejem, nagyon jó. A lunchbox again. De jó, hogy mondta. Oké, ezek fontosak, srácok, ezek a ilyen uzsonnás táskák. Tehát ezek nagyon fontosak lesznek. Ellen is watching over us. Hát jó. Az az Ellen? Vajon? Jövök már, Anderson. Csak annyira szép és annyira para amúgy. Nem vagyok benne biztos, hogy jó ötlet amúgy, hogy én itt sétálgatgatok. Oké, nagyon sok fura sztori van itt. Nem lehet beállni, nagyon jó. Elmondanám, srácok, hogy az erdőnek a hangja az nagyon durva. Az a baj, hogy egy streambe, bocsánat, nem tudom, hogy mennyire fog átjönni nektek. Én nagyon bízok benne, hogy nagyon át fog menni. De... Tehát minden egyes... Ott ül valaki? Minden egyes fa recsenés. Olyan, mint hogyha ott lennék az erdőben, nagyon durva. Gyerekek, én eltévedtem. Tehát annyi fele lehet menni, bazd meg, hogy nem tudom, hogy mi van. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Wash hands, take chicken out of fridge, take a nap.
Wash hands. Oké, tehát először a fürdőbe kell mennem. Oké, a kontroll eléggé durván rezget, na mindegy. Aha, ez egy szekta lesz. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Nagyon jó. Tehát hátul valahol kéne egy wash my hands. Akkor nem. De most ez milyen számkód kell ide? Oké, na várjatok. Várjatok. Oké, és Oké, most ezt kinyitjuk, bocs srácok, muszáj, mert most ez zavar, hogy nem tudom. Akkor ez a hűtős a második. Ez egy homokóra mondjuk úgy. Ez egy ilyen buzis homokóra elfordítva. Oké. Micsoda? Take a nap. Take a nap. Jó, hát a közben. Igen. Mhm. Hát bazd meg, most már is felejtettem, hogy melyik volt. Valami egymás mellett volt, nem? Out of the fridge. Várjatok ma. Ez egy homokóra. Mhm.
Wash hands. Akkor biztos, hogy az, ami ott van. Hát de bazze! Akkor viszont csak a csirkével nem jó. Mert ez biztos, hogy ez. Nem tudjuk kinyitni. Wash your hands. Az az első, az biztos. Take the chicken out of the fridge. Hát te beszarok, bazze. Azt nem értem, hogy a hűtőből nem lehet kivenni semmit. Lehet, hogy nem tudom még megcsinálni, mi? Simán lehet. Simán lehet, hogy ekkora balfasz vagyok. Simán lehet. Ja, ezt még tudja, hogy nem lehet csinálni. Úgyhogy bocsi srácok, hogy ennyi ideig baszakodtam vele. Majd biztos vissza kell jönni ide. Itt van a hulla hivatalosan, viszont ugye a csávot meg kell keresnünk előtte. Locked. They really don't want people coming in here. Viszont a faszom se tudja, hogy hol a csávó. Jó. Deputy Thornton, I take it. Oké. Yeah, that's me. Mulligan told me you were coming the other way. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tar. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. The body is positioned on the table. Ritualistic. Mm-hmm. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Question.
alaposan át kell néznünk a... Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Ugye tudjuk, hogy miért. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Think, Saga. Oh. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Érdekes ez a rendszer amúgy. Tehát ezeket sehogy se lehet. Ó, de várja. Oh. Jó. Hát akkor... Ja, jó, oké, kezdem érteni a dolgokat, várjatok. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Learn more about the victim, learn more about the killer. Oké, új feladatunk van, többet kell megtudnunk az áldozatról, illetve a gyilkosról. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Ugye azt tudjuk, hogy több gyilkos van. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Tripod. Was it for a camera? Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Oké. És akkor most ugye...
Többet kéne megtudni. Any idea who the victim is? No, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Aha. So you knew our victim. Tehát az FBI társunk is ismeri az áldozatot. State? But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. His partner got killed in the field. He went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him? Tehát kirúgták. I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's everything. For now, at least. Akkor várjatok. Tehát ő az áldozatunk, ugye? Aha. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Tehát ő is egy FBI-os ügynök volt. Összetesszük így amúgy a szálakat. To happen here. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Vártakra. Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Miért pont most? Miért pont itt? Tök jó! Ez a rendszer amúgy nagyon tetszik, ez a, To the subject's head. az agyban dolog, megbeszélem és... Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. What? This mug always cheers me up. Not the worst mom. Nem a legrosszabb anyuka. Saga can discover new clues by profiling interest. Aha. Missing person, ritual murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. Várjatok. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Ez nagyon kontrollos. from the lake before his murder.
The lake is connected to Nightingale somehow. Tehát ez az egész tó valahogy kapcsolódik az áldozathoz. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Te csak várjál itt, kis köcsög. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Itt erről Probably jöttek. looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees got that big. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Engem még az is érdekel, hogy ugye a csávónak, On one side. hogy miért voltak azok a bevillanások, amit összeszartam magam. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. Nekünk szánt levél. About us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. Ez meg az elem. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Már a falnál vagyok, bazzeg, annyi tudszunk van. Tehát... Call Nightingale about this page. Aha. We found a page in the woods. A story about these events. A gyilkos követ minket, tudja, hogy mit csinálunk, egy lépéssel előttünk van. His words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Ja, ugye ez volt a szöveg. Caseboard. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Mi van? Ja, jó. Tehát akkor meg kell vizsgálni, de nem csak nem mi fogjuk, hanem ugye vizsgálják meg belül. Okay. Vissza kell vinnünk a hullát. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative, to do
Gondolom fürdök egyet. Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Can't go any further. Water's too deep. Ezt miért mondta a karakterem? Még a víznél ott lemaradt? Erre mi van amúgy? Mert erre nem voltunk. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Haha. How do you like the knitting hero? Okay. Okay. Srácok, ebben a játékban érdemes elsétálgatni erre-arra. Várjátok már, az merre visz? Szerintem visszavezet ugyanoda. Akkor is kinyitom ezt a szart, bazd meg, hogyha egy éjszakázok, akkor is. I'll be back in a second. Roger. Tehát, passzomat, wash your hands. Follow the steps. Tehát. Ez itt a wash your hands. Tehát. Ó, bazd meg. Kicsit összezavarodtam. De az. Ez. Hát nem. Meg kell nyomni, gyerekek, bazd meg. Most itt olvasom, hogy megtalálod ezeket a szarokat, és meg kell nyomnod az X-et. Elbasztam, nem nyomtam meg a gombot. Don't take anything if you aren't one of the trees. Fegyver.
Azt nem tudom, mert nem látom. Oké. Bocs, srácok, hát most sikerült. Csak most utána olvastam, hogy bazd meg miért nem fogadja el, és azt írta, hogy ha megvan a 3 szimbólum, akkor meg kell nyomni az X-et és nem várni, mint a hülye barom. Cső! Vissza kell vinni a hullát. Szeretnénk a nyomozást tovább vinni. Lesz egy fesztivál? He's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Aha, van egy shortcut. Ez az a kapu, amin nem tudtunk átmenni? Így már minden világos. Hogy leült, geci? Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ez lenne a shortcut, ugye? Vagy az. Várjatok! Tudjátok jól, hogyha az én streamemet nézitek, akkor igazából majd, hogy nem mindent megpróbálok nektek megmutatni, hogy ti is tudjátok használni a dolgokat. Ja, ez az a ház. Bocsánat. Mert ugye én szeretem kiplatinázni amúgy, ami megérdemli játék, kivéve a Goat Simulator. Az nem érdemelte meg. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you too. Jó. Akkor ide majd gondolom vissza kell jönnünk. Ez jó volt. Shortcut. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Az Anderson, ez nagyon sorozatgyilkosos hangja van amúgy, én őszintén megmondom. There's another lunchbox. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? Tényleg, miért volt ott egy tripod? I'll look around. Nem mondjátok azt, hogy a csávónak nincsen horror hangja, bazd meg! Tehát összeszarom magamtól, bazd meg, vagy összeszarom a csávó hangjától, geci, magam. I'm here. Yeah. Ilyen hangja van, bazd meg, hát nekem ne csinálja már ezt. Hopp. Ezek mik? Live in the Pacific Northwest. Ezek igazából csak úgy így... És ezeket nem lehet ugyanúgy eltenni, vagy? Nem. Nem, ezeket csak el lehet olvasni. És különlegességek. Madárcsicsergős. Arra kell menni, Anderson? Akkor richtig nem arra megyek. Ha.
Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Várjatok, melyik a kocsink? Ez a kocsink, ugye? Igen. Fúj, de utálom már, hogy még 4 óra sincs, de ezek már sötétedik. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Gyerekek, én ezt nem hiszem, hogy ezt a játékot így meg tudták csinálni. Hát ez... The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Tehát ez nagyon durván jól néz ki, baszki. How much have you had? Not enough. That's all much. Never enough coffee. Oh, that's rich. Bittersweet nectar. Get it in coffee world. Get it where you can. Innék amúgy egy kávét, de mindegy. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my dear. Hát ide kell szerintem jönni. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. Ő a sheriff. Coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. Oké, tehát itt van valami gyanúsított banda, vagy 2 ember, de ő szerintem nem lehetnek azok. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Túl csendben ültök, kisköcsögök. Itt az FBI, most azonnal álljon föl az, akit keresek. Out of order, na bazd meg. Nem működik az elegép, baszki! Most ők azok? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Hoppá! What were you doing at Cogent Lake last night? Hol voltak? Mit csináltak? True crime. Író. We're here from Krimi New York, író. doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting Tehát weird shit at us. ők voltak azok, akik ott fönt voltak kamerával? Skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Tehát ők láttak mindent. Oké, tehát van ez a szarvasfejű maszkosok, ugye láttuk őket, a szektások.
őket látták, ahogy éppen megszúrják és kiszedik a szívét, meg minden, és őket kergették. Viszont amint meglátták, futottak, mint a szar, és felhívták a rendőrséget. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Amúgy ez tényleg hülye kérdés volt már arra, hogy meg hogy miért hittük azt, hogy szektás. Ezt mondták, ugye? Oh, and then we found out. The whole thing was... Mi volt ez? That's all. De valamit találtak, haló. Haló, haló, haló. Ajajajajajajajaj. Haló. Ez. Ez mi? Ja, igen. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Mhm. Húha! That's not right. Sure. És még mennyi van? Ennyi lett volna ott? These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Aha, tehát azért voltak ilyen emblémák, mert ugye a szektásoknak a jelei. Nem oda. Oda. Cool stashing. Oké. Oké. Viszont akkor még... Aha. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Oké, tehát meg kell többet tudnunk erről az egész szektáról, hogyha ha ugye le akarjuk őket kapcsolni. Nope. Nope. Aha. Oké. Aha, profile. The code of the tree. Okay. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Oh. The bookers were at Cauldron Lake. Why? Once was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Okay. So you found something there, right? No, I A took. necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Beszarok. Ez tök menő, srácok, ez nagyon menő. Ez nagyon jó, ez az agyban a dolgokat összetesszük.
Ez nagyon jó kitalált rendszer. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear friends. Oh God. Saga Anderson. Hoppa. Kicsi a világ, srácok. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Mi történt ő? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. Mi van? You're mistaking me for someone else. Te azt mondja, hogy elsüllyedt a kislányunk, tehát hogy meghalt? És nekünk meg az agyunk az be van blokkolva, van ez a trauma, hogy nem akarjuk tudni az igazat. Most igazat mond vajon ez a nő, vagy nem? Most tényleg ismerhet minket? All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go. Az most nagyon érdekes most itt, ami történt. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. The wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Your best. Almost got a crowd, right? Maga mit csinál? Meg kell oda menni letartóztatni. Evek már csak... Hey, what do you know about that waitress from the diner? Oh, várjál. Rose? Várjál. Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. It's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Na, vezesse. Well, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Hey. Oh dear. Oh dear. I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide also. Bear season. Oh no, a bear. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And
I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Jarkko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have both cutters. Oh, wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Engem most ez lefárasztott, gyerekek, ez a videó. Amúgy elmondom, hogy a csávó az ki volt. A Vikingek című sorozatból amúgy az egyik főszereplő. És ilyhez adta a nevét, bazd meg, hogy reklám! Mi volt ez? 9%-os kedvezményt kapunk most! Csatlakozzunk hozzá! I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? Nem. I'm qualified to perform examinations. Yes. Mi a fasz? Most lemegyünk, lent van legalul a hullaház? Aki meg akarja szerezni, nem tudom, még nem láttam a legutolsó évadnak a felét. Meg akarja szerezni a trónt, és hogy Nézzétek meg, higgyétek nekem, tényleg ő az. Nem tudom a nevét, baszki. Én a felét csak. De majd valamikor be kell pótolnom. Azt mondta, bárhova bemehetek, amit akarok, azt csinálok. És már most megakadályozott a játék abban, amit akarok csinálni. Ilyenkor vajon... Nem. Ő volt az, aki mindig is le akarta Ragnar Lothbrokot taszítani a trónról, és a végén sikerül neki. Na! Hoppá! Belementem a vérbe, na mindegy. Oké. Vizsgáljuk meg. Ezek valami szövegek? Aha. Tehát nem voltak amúgy ilyen tetkói, úgyhogy... Aha. Oké. Aha, tehát védekezett. They did leave something inside his chest. Júj. There's writing on here. Can't make it out. Oké. Akkor. Time to see what Nightingale's body can tell us. Na nézzük, hogy mit tud elmagyarni a test. Aha, ritual writing, okay. Nope. Mr. Nope. Aha. That's it. That's it. Chest wound is cause of death. But the corpse is bloated. Waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Did they just leave it there? Nem már! Én nem akarom! Istenem, bassz meg. Na mutasd! Bele kell nyúlni! Shit! Hoppala!
Úgy, sima kézzel, fogd meg, bazd meg, semmi kesztyű, buzi lenne kesztyűt használni. Ez ugyanaz, amit találtunk. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Hoppá. I didn't think they were relevant to this case. Tehát mert találtak ilyen papírokat. Ugye Ellen egy író. És gondolom megírta a sztorit. Ki írta a sztoriból? A kurva anyádat! What? Azt hiszem berágott ránk az íróba. Rohadt kurva anyádat, a pisztolyt néztem, bazd meg. Taka van! Nincs fegyver? Aha, tehát a fénybe kell mennem, ugye? Nem lát minket a fénybe. Gyerünk, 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 gyerünk! Hova tűnt? End of chapter. Srácok, elmondom, hogy az író irányít mindent. Ezt most mondom. Tehát a csávó kiszedte a karakterbe, az meg onnan. Előlünk. Kurva jó. Tehát ez egy sztori, megint ugyanúgy, mint az egybe volt. Tehát akkor ugyanúgy chapterekre lesz osztva ez az egész játék. Hát akkor 1,5 órás volt ez a chapter, srácok, ide fogjuk folytatni ezt a játékot. Remélem, hogy tetszik nektek is. Nekem, komolyan mondom, hogy a Spider-Man után, hogy ilyen játék jön még, és ez nem a Sony stúdiója, de hogy ennyire jól fut, ilyen gyönyörű, és a sztori kurva érdekes lesz, össze-visszaság perpil még nekem az agyamba, de közben meg nem, mert egy krimi sztori, imádom az ilyen nyomozósat. Jó lesz, srácok, ez nagyon jó játék lesz. Szerdán egész napos játék lesz, elmondom. 3 részbe fogjuk nyomni a napot, arra készüljetek. Lesz ez, lesz a Lies of P, meg a Pókembert folytatjuk. Holnapi napom a Pókember lesz, vagy ez, még nem döntöttem el, úgyhogy majd meglátjuk, de szerintem Pókembert folytatom. És akkor inkább ez lesz többet szerdán. Úgyhogy ja, srácok, a chapter másodikkal fogjuk, második fejezettel fogjuk folytatni.
Még csak most indult be a játék, srácok, most tudjuk meg, hogy mi van, most kell majd az ilyen fénybe járnunk ahhoz, hogy ne lássanak, viszont nagyon hasonlít a Control című játékra. Ilyen... És az a játék az nekünk ugye nagyon tetszett, azt nagyon szerettem, azt kétszer is kijátszottam, lehet, hogy majd harmadszor is kifogom. Ps5-ön még ott nem játszottam. Úgyhogy, ja! Innen fogjuk folytatni. Most az érdekel, hogy amúgy ez a zene, ez most egy ilyen reklámnak minősül? Mondjuk úgy, hogy egy reklám. Igen, chapter. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. És már megvárom a szöveget. Oké. Na, srácok. Most innen folytatja, most csak megnézem direkt, hogy nehogy véletlenül valami szar legyen a palacsintába, de hát minden kéne folytatni. Úgyhogy innen fogjuk folytatni, srácok. Köszönöm a figyelmet. Normi, gyere, azt játszunk. Menjél föl Discordra, most ráérek. Egy kicsit. Úgyhogy, ja. Köszönöm, srácok, hogy itt voltatok. Folytatjuk a játékot. Lehet, hogy holnap, majd még meglátjuk, hogy milyen kedvem lesz holnap. De mindenképpen holnap találkozunk újra. Na, szevasztok!